Nem hallom, mit mondom? Még nem mondtam semmiért. Majma mozdult van hátul. Vagy azt mondja, hogy a környéken. Lehet, hogy a szűzőben van már. Ajaj. Látni van a foájból is? Gyere, hát ide, gyere! Most jön, hát itt. Persze, mi arrébb megyünk. Halljunk szót, uraim! Így már elég hangos? Jó. Hölgyek és urak, tisztelt vendégsereg! Mindazt kentek is tudják, fontos percek ezek, amikor elbúcsúzni készül hazulról egy gyermek, hiszen végre búcsúzint a szülői háznak, fájdalmat okozva drága jó anyjának. Drága barátaim, tisztelt vendégsereg! Nagy tisztesség az, mi nékem ma megesett, hiszen ki nem lehet ma velünk, búcsú néki szóljon. Az ő legény nevében, de a bőfének ajkáról. Elbúcsúzom, apám, emberré tetettél. Szívjósággal, bölcsességgel életre neveltél, és most, hogy kenyér van kezemben, és jövőn biztosítom, hálát adok az égnek, hogy téged nékem adok. Édesanyám, hallgass meg figyelmesen szavam, hiszen köszönöm a létet, hogy tőled én megkaptam, és ha volna elég virág a világon szerteszét, ami visszaadhatná szíved szeretetét, lábad elé szórva, az összes itt heverne. Hálámat leróni, hidd el, még ez is kevés lenne. Búcsúzom tőletek is, nagyszüleim drága, viruljon még sokáig életetek virága, vigyázó szemeitek kísérjék a léptem. A Jóistent, fönn az égben, csupán erre kérem. Drága barátaim, tisztelt vendégsereg! Ki több évet élt már meg igaz házasságba, meg kell, hogy erősítsen abba az igazságba, hogy a jó borát élete, meg a házasulandóé. Hát csonkolom az, hogy összeillik, mint Bárka meg a Noé. Hiszen a szőlősze mérése az egy szép lám pillantása. A roppanós friss íze az meg a csókja csattanása. A szőlő csorgó leve mustnak tajtékzása, egy eladó leánynak tüzes kívánsága. De a murci, amikor kotyog, érezd a végeret, mert leányokat, legényeket asztal alá vezet. Az új bor nyalós íze, garantált kényelme, biztos helyen tudva örök hűségén nékem, de hogyha a bort sokáig állni hagyjuk, az zavarossá válhat, így van? Kristálytiszta fénye megtörhet, szint válthat, figyelmet igényel gondos karbantartást, hűséges, szerető, áldozatos munkát. Kezemben ez a nedű, egész jó, a borok királynője, úgyhogy kivételes gondozásba volt ő neki része. Színe, eredete, makulátlan tiszta, nem is veszett kárba a ráfordított munka. No, ezzel kívánom én az ifjú vőlegénynek, ki a reggeli nászjában, mint ifjú férj fog térni meg, hogy legyenek boldogok, és becsüljék meg egymást, hiszen a jó bor is elromlik, ha nem kap egy jó gazdát. Hölgyek és urak, nincs más hátra, mint előre. Éljen az ifjú pár, sok boldogságot, barátom! Milyen az ifjú pár? Drága barátaim, tisztelt vendégsereg, most már elérkezett az indulás órája, úgyhogy kísérjük el a vőlegényünket erre a hosszú és tisztes útjára. Keressük föl néki leendő szép párját, kiválasztott ékes mennyasszonyát, hogy szerezhessünk nékik nagy-nagy boldogságot. Induljunk, és hozzunk a kedvére egy díszes gyöngyvirágot. Hölgyeim és uraim, kapára, kaszára, kutya elenged, áramaklinisba, aztán ott a kocsiba, jó?